Rengeteg inger ér minket a hétköznapokban, ezt tudom úgy is mondani, mint most már harmadéves egyetemista, és itt a többiek is ugyanúgy egyetemre járnak velem együtt. Elsősorban nekem segít, az mindenképpen a közösség, hogy akik itt vagyunk, mi nagyon hasonló emberek vagyunk, és így egymást támogatjuk ebben, hogyha valakinek le kell mondani például valamiről, akkor a többiek is átérzik ugyanezt vele együtt, és igazából ilyenkor, amikor valaki nagyon rossz paszban van, akkor egymás társaságában találjuk meg azt, ami újra visszatérít minket erre az útra, és ez nekem elsősorban a versenyeken és a versenyek után térül meg, illetve ugyanígy a közösség visszaadja nekem a jó érzést a felkészülés alatt, így igazából nem élem meg rosszul, hogy egy dologról le kell mondanom, ugyanis a jó időbeosztással viszont minden olyanra tudok időt szakítani, ami fontos számomra. És mivel a maga karate fontos számomra, ezért jóként élem meg. Négyen nagyon hasonló személyiségek vagyunk, ezért szerintem mind a négyünk nevében elmondhatom azt, hogy nem szeretünk átlag emberek lenni, és az a terület az életünkben, amivel ki tudunk emelkedni, akár az egyetemi közegből, akár mikor gimnazisták voltunk, akár a munkahelyi környezetből, és ez annyira sokat tesz hozzánk, ez az érzés, hogy ezáltal különlegesnek érezzük magunkat, és még eredményesek is vagyunk, hogy a világért nem adnánk oda semmiért, és ez az, ami még jobban így összetart minket, és ez a közös cél hajt minket igazából. Szerintem az egy hatalmas pozitivitása ezzel a saját életünkkel is, illetve a sporttal kapcsolatban, hogy nagyon szeretjük azt, amit csinálunk, és mi ebbe érezzük magunkat igazán otthon. És ez a sport, ami engem, de szerintem a mellettem ülő 3 embert is úgymond elrepített, mint más országokban, mint más közegbe, és rengeteg sok új embert, illetve nagyon is ismertünk meg, és nagyon sok új tapasztalatot tudtunk ezáltal a sport által szerezni, és így azt érezzük, hogy ennek a sportnak kell valamit mindig visszaadnunk, és folyamatosan kell csinálnunk, fejlődnünk, hogy minél többet tudjunk visszaadni. Én úgy gondolom, hogy jól sikerült a felkészülésünk, amit már így vissza is igazolt ez az eredmény, ami született a Magyar Bajnokságon. Igazából nagyon sok kisebb szeletből áll össze egy ilyen felkészülésünk. Vannak benne nyilván az alap karateedzések, vannak benne külön küzdőedzések, van benne technikacsiszolás, taktikai gyakorlás, külön zsákterhelések, illetve súlyzós munkánk is, és természetesen az aerob munkák, amik elengedhetetlenek a minden egyes felkészülésben. Igazából szerintem itt mindannyiunk nevében megköszönhetjük Siánnak azt, hogy annyi energiát és időt ad abba, hogy ezt nekünk így összeszervezze, és így megtervezzem minden egyes felkészülést, minden egyes ciklust. Mi is rendszerben átlátjuk az egész felkészülésünket, tudjuk, hogy mikor, mire tudunk számítani, illetve így nagyon könnyen visszamérhető egy-egy eredmény után az elvégzett munka. Szerintem számomra, ami nagyon jelentősen változott a küzdelmeimben, az mindenképpen az erő, hiszen már egészen augusztustól kezdve én egy erőfejlesztő programban vettem részt, ami azt jelentette, hogy éppen időszaknak megfelelő súlyzós munkát végeztem. Ez heti 3 súlyzós munkát jelentett, és ahogy közeledett a verseny, úgy változott súlyzós munkámnak a programja, összetétele is, és egészen a verseny előtti 2 hétig én ezt a munkát elvégeztem, és úgy gondolom, hogy most a Magyar Bajnokságon jött ki ennek igazán az eredménye, hiszen úgy éreztem, hogy ezzel az ütő- és rúgóerővel a mezőnyöm felett tudtam lenni, és ezzel tudtam főleg dominálni a küzdelmeimben, és ezzel nyerni, úgyhogy úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó alap lesz az Európa-bajnokságra. Az én küzdelmemben szerintem a legutóbbi időben az változott, hogy erőteljesebben megjelent maga a rombolás, amit hát most már így tudunk kicsit a bírói oldalról is, hogy az egyik legfontosabb olyan szempont, ami alapján ők döntenek, és azért ez nálunk nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy mit kellene ahhoz mutatni, hogy a mi zászlónkat emeljék fel a küzdelem végén, és szerintem ez abszolút köszönhető annak is, amit Cseng említett, az erőfejlesztő programnak, hiszen én is hasonló programban vettem részt az elmúlt hónapokban, illetve szerintem ez nem csupán csak fizikai, hanem picit egy ilyen fejben történő változó is volt, amikor
felfogod azt, hogy megérzed azt, hogy vagy annyira erős, hogy azt hogy tud átvinni egy-egy technikába, és szerintem ez abszolút pozitív irányba vitte el az én küzdelmemet. Az én bunyomban alapvetően is nagy változások történtek. Egyértelműen sokkal lazább lettem a küzdelmem közben. Eddig mindig nagyon feszes és begörcsölt izmokat álltam oda küzdeni, és ez általában így utólag mindenképpen arra lehet visszavezetni, hogy fejben voltam nagyon görcsös, és nem tudtam magamat elengedni. Ebben segített, hogy elkezdtünk sportpszichológussal dolgozni, ami számomra rendkívül sokat adott, illetve az, hogy hiába tudsz jól karatézni esetleg, ha a magánéleted, illetve a karatén kívüli életedben nem vagy úgymond bajnok, és azon kívül nem teljesítesz úgy, ahogy elvárják, vagy éppen ahogy te magadtól elvárod, akkor a sportban, ebben az esetben a karatéban sem fogsz tudni ugyanúgy helytállni, mivel mindenkinek megvan a saját élete, és a te életedben a karate egy szelet, és ezen kívül még rengeteg más szelet van, és ez mindenképpen hozzátartozik, hogy ezek a bizonyos szeletek kiegészítik egymást, és ezért nagyon fontos, hogy nem csak a karatéban, hanem azon kívül is helytálljunk. Úgy gondolom, hogy a külföldi versenyekre való felkészülés az számunkra azért bonyolult, ugyanis itt vagyunk a dozsóban egymásnak, és tudunk segíteni, mert nekem itt van például Patrik, akivel sokat tudok gyakorolni, Lilinek meg Csenge, így nagyon jó küzdelmeket tudunk szimulálni egymásnak. Viszont a magyar csapatnak a többi tagja országszerte nagyon el vagyunk szóródva, nagyon messze vagyunk egymástól, itt csak kifejezetten a válogatott edzőtáborokban tudunk egymással találkozni. Így igazán nehéz felkészülni azokkal a nemzetekkel, akik folyamatosan nagy csapatba tudnak egymással folyamatos küzdelmekkel készülni. És ennek a megoldását mi abban látjuk sokszor, hogy nagyon sok válogatott programot szervezünk, hívjuk azokat az embereket, akiket úgy gondoljuk, hogy megfelelő partnerek nekünk, próbáljuk a dozsón belül a legjobb körülményeket megteremteni magunknak, de ez mindenképpen egy kihívást jelent nekünk, hogy minőségi munkában fel tudjunk készülni a jelenlegi magyar körülmények között. És úgy gondolom, hogy egy ilyen nemzetközi megmérettetés az viszont akkora spanolással tölt el minket, hogy akár a kicsit hátrányosabb körülmények között is elég akarattal meg tudjuk azt oldani, hogy felkészüljünk, és keressük folyamatosan a lehetőségeket, akár külföldi edzőtáborokba is elmegyünk sokszor, és mi utazunk sok esetben azért, hogy minőségi küzdelmekkel tudjunk felkészülni a jövő küzdelmeire. Szerintem mindannyiunk nevében mondhatom, hogy versenyzőként ott állni egy ilyen csarnokba, ahol számos helyről jönnek az országba, és igazából az ellenfeleink. Nagyon jó érzés az, hogyha egy ilyen nagy csapattal jelenünk meg, mint mi most megjelenhettünk a hétvégén. Igazából nagyon jó érzés, hogy amikor melegítünk, ott állnak velünk, megkérdezik, hogy minden rendben, jól vagyunk-e, hozzanak-e valamit. Igazából az, hogy annyian megtapsolnak, amikor felmegyünk a tatamira, amikor lejönnek, és ezek között a szurkolók közül ott voltak a családtagjaink, mindenki feláldozta rá azt a napot, hogy eljöjjön, szurkoljon nekünk, ott voltak régi nagy neves versenyzők a klubból, akiknek már családjuk van, és igazából biztos lett volna más dolguk is ezen a szombaton, de ők rááldozták ezt az egész napot, és eljöttek nekünk szurkolni. Úgyhogy mindenképpen kiemelném azt, hogy ez nagy pozitivitással tölt el minket, hogy ennyien támogatnak minket. Én is annyit tennék még hozzá, hogy szeretném megköszönni minden szurkolónak, aki eljött és ott volt velünk. Tényleg hatalmas löketet ad az nekünk, hogy itthon veletek együtt tudunk versenyezni. Szeretjük azt, hogy egy nagyon befogadó és szerető közösségnek vagyunk a tagjai, akik mindig ott vannak velünk. Legtöbbünk az életünkben 3-4 területen kell nagyon jól helytállnia, hiszen mindannyian egyetemre járunk. Én most júniusban fogok lediplomázni pszichológia mesterszakon, tehát utána én például már nem fogok egyetemre járni, hanem majd elkezdek egy szakképzést, és mellette fogok dolgozni, és jelenleg is egyetem mellett dolgozom, és a többiek is dolgoznak,
Úgyhogy igazából a heti 8-10-12 edzést nagyon meg kell tervezni, hogy hogyan illesszük be a napirendünkbe, de úgy gondolom, hogy mi nagyon kitartóak és elhivatottak vagyunk ehhez, hogy ezt megcsináljuk, és szerintem áldozatok nélkül egyáltalán nem működne az élsport, és egyáltalán nem tudnánk ilyen eredményeket elérni. Úgyhogy számomra az, hogy egy napom nem 24, hanem 30 órából áll, teljesen megéri azért, amikor én felmegyek a tatamira, és többször átlépem önmagam, feszegetem a határaimat, hogyha a végén nyerek, az pedig csak egy bónusz, de nekem ez az érzés minden pénzt megér, és így ezzel a mentalitással nagyon egyszerű ilyen rendszerben gondolkodni. Számunkra ez a magyar bajnokság egy felkészítő verseny volt inkább az Európa-bajnokságra, ahol mindannyiunk minimum azt szeretné elérni, amit az előző évben elér, de inkább felfelé akarunk egy létrefogott lépni. Én személyem nagyon szeretnék az EB top 4-ben benne lenni. Geri döntő is szeretne lenni, én mindenképpen, vagy az a következő lépcsőfok. Lili mindenképpen meg szeretné a Európa-bajnoki címét védeni, Csenge pedig szintén minimum eljutni a döntőig. Tehát ha már ott van Cseng az EB döntőbe, és az ezüst az gáz, akkor mindenképpen meg kell azt az aranyat neki is nyerni, vagyis mindenképpen ez a cél így a számunkra. Ehhez nagyon hozzátartozik, hogy nagyon sokat kommunikálunk, mint az edzéstervezésé, illetve hogy mi éppen az adott napon, adott helyzetben milyen állapotban vagyunk. Fontos szempont, hogy mindenünk, minden percünk nagyon jól be van táblázva, és nagyon jól be van osztva, ezért szándékosan a magyar bajnokságra egy nem top formát időzítettünk, ezt mindannyian éreztük is, és majd az Európa-bajnokságra fogunk, illetve szeretnénk mindenkinek az élete legjobb formáját összehozni.